Menj játszani a Superhottal, nagyon jó, tényleg próbáld ki. Az az igazság, hogy túl régóta beszippantott a virtuális világ. Rabja vagyok a saját igényeimnek. Vért akarok, beleket látni, te is nem? Milyen jó dolog gyilkolni úgy, hogy közben meg se történik, csak a virtuális térben. Hősöket akarok. Egyszemélyes leszámolást, háborút, vért. Robbanásokat. Ki akarom élni magam ebben a Dobozban, amiben élek. Hát hiszen otthon is ezt csinálom, mindenhol ezt csinálom. Felkelek reggel egy dobozban. Ez a házam. Elindulok dolgozni, beülök a doboz alakú irodába, nézek egy monitort, ez is egy újabb doboz. Majd kijövök, hazamegyek, és miközben egész nap egy dobozzal a zsebemben mászkálok, amit fél percenként nyomkodok, vagy valakivel beszélni tudjak, itthon is leülök a tévé vagy a gép elé. És dobozban vagyok, és túl régóta be vagyok zárva ebbe a virtuális kalitkába. És kijönni nem igazán tudok. Mit szólnának hozzá mások? Hiszen meg kell felelnem az elvárásoknak. Nem tudok mit tenni, függő vagyok ettől, a virtualitás függője. A nem fizikai világtól függök. Ki kéne innen törni, de nem tudok. Nem tudok is lehet. Hogy már nem is akarok, mert elfogadtam. Elfogadtam a tényt, hogy nem én irányítom a valóságot, hanem a virtuális világ kontrollálja a tudatom lassan, mert mindig ebben gondolkodom. És tudjátok mit? Ez így jó nekem.